Sziasztok! A feleségem nagyon elégedett a Husqvarna Svartpilen 401-esével, viszont egy kifogása volt, hogy olyan 100 km/h felett egy kicsit erősebben éri már a vállát meg a sisakját a menetszél. Hát ez nem nagy meglepetés, hiszen ez minden naked bike-on, tehát ilyen meztelen motoron így van. Viszont megpróbálunk tenni ellene valamit. Rendeltem az AliExpressről 12 000 forintért egy kis plexit, ami kifejezetten ehhez a motorhoz való. Felszereltem, ebben a videóban megmutatom a felszerelés teljes folyamatát, meg azt is, hogy tulajdonképpen milyen minőségű ez a cucc. A doboz Kínából jött, ahogy mondtam, a plexi az AliExpressről származik. Nem voltam benne biztos, hogy meg szabad venni, mert azért az értékelések között voltak olyan hozzászólások, hogy egyrészt nincs hozzá szerelési útmutató, másrészt meg, hogy majd mutatni fogom a fém alkatrészein, a csavaroknak való lyukak nem egészen passzolnak egymáshoz, de aztán azt is többen írták, hogy ettől függetlenül egy kis ügyességgel fel lehet szerelni, és egyébként meg annyira olcsó, hát most mi az olcsó, ez 12 000 valahány száz forintra jött ki ingyen szállítással, de a gyári vagy az ilyen ismertebb plexi utángyártó cégek termékeihez képest ez még mindig töredékár, úgyhogy azt gondoltam, hogy ennyiért meg lehet próbálni, meg talán vagyok olyan ügyes, hogyha esetleg valami probléma lesz, és akkor azt meg tudom majd oldani. Hát nézzük, hogy akkor mit is kapunk ezért az összegért. Eleve azt meg tudom cáfolni, vagy hát valószínűleg azóta már a kínaiak is rájöttek, hogy ne ilyen egyszerű dolog miatt panaszkodjanak már az emberek, úgyhogy van hozzá használati útmutató. Ez a plexi egyébként szerintem, amennyire én utána tudtam nézni, ez a gyárilag is megvásárolható plexinek a hasonmása, olyannyira, hogy gyakorlatilag ez a használati útmutató is szemmel láthatóan a gyári Husqvarna szervizmanuálból van kimásolva, az a néhány vonatkozó oldal, tehát feltehetőleg ez teljes mértékben a gyári plexinek a koppintása. Na mindegy, van hozzá útmutató, van egy kis zacsi, amiben elvileg a felszereléshez szükséges minden csavar, meg alátét, meg minden megtalálható, és akkor egyébként egy ilyen kis biztonságos pufiba csomagolva vannak a dolgok. Van 2 fémalkatrész, és ezen kívül meg még itt van maga a plexi. Egyébként 3 féle színben volt választható, egész jól be volt csomagolva, nem lett karcos a szállítás során, szóval 3 féle szín volt a teljesen átlátszó, volt ez a szürkés füstszínű, meg volt egy ilyen barnás árnyalatú. Szerintem ennek a motornak a színéhez ez a szürkés illik legjobban, ezért ezt választottam. Úgy van kitalálva az egész, hogy ide a gyári műszeregységnek a kilométerórának a szétszedésével ezt a fémet ide kell majd beletenni, és akkor ez a tartószerkezet ott lesz. Úgyhogy ehhez először le kell szerelni ezt a műszeregységet. Igazság szerint a felső részét ki lehetne úgy is szerelni, hogy itt 3 csavar tartja, de egyszerűen ehhez a 3 csavarhoz itt nem lehet hozzáférni, túl kicsi a hely, úgyhogy szerintem magát a műszeregységet fogom először kivenni, ahhoz itt 2 csavart ki kell szedni, meg itt 2 csavart, ez 8-as, ez pedig egy 7-es laptávolságú 6 lapfejű. Arra mindig figyelj, ezt mindig szoktam mondani, hogy a csavarokat meg az alátéteket ne veszítsd el, ahhoz érdemes valami kis edényt, például egy
már kifagyott sprének a kupakját használni, és beletenni a csavarokat. És itt ezt az elektromos csatlakozót széthúzva le lehet venni magát az egész órát. Hát arra figyelni kell, hogy majd emiatt újra be kell állítani rajta az órát, meg ilyesmi, mert ugye ilyenkor most le van csatlakoztatva az aksiról, és ezért elfelejti a dolgokat. Na, és akkor most már jól hozzá tudunk férni itt a hátulján a csavarokhoz, úgyhogy szétszedjük. Persze ahhoz, hogy ne karcolódjon össze a plexiához, érdemes alárakni valami puha dolgot. Hogyha ez esetleg nem jön szét, akkor egy ilyen műanyag spatulával meg lehet segíteni. Úgy. És akkor ezeket, itt van, ahogy látod, 3 darab ilyen gumi, ilyen rezgéscsillapító, ezeket ki kell szedni, mert át kell majd rakni a fémbe, mindjárt mutatom, a fémtartó szerkezetbe. Ide ennek az alkatrésznek, ezekbe a lyukaiba. A következő fázisban magára ide az órára rá kell tenni ezt a fémkeretet, amiben ugye beleraktuk ezeket a gumi rezgéscsillapítókat. Erre a 3 kiemelkedő műanyag pöcökre kell ráhúzni, méghozzá úgy, hogy itt ez a nyitott része, ez legyen alul, tehát lefelé, amerre ez a vezeték áll, és akkor látod, itt a 3 műanyag pöcök, és akkor arra rá kell húzni ezt a 3 gumi rezgéscsillapítót. Így tulajdonképpen az egész műszer magasabb lesz, ide bekerül ugye pluszba ez a fémkeret, ennyivel vastagabb lesz az egész műszer, és tulajdonképpen ezáltal a műszer egy picit a közelebb is kerül majd a motornak a vezetőjéhez. A következő lépés az, hogy ezeket a gyári csavarokat ide vissza kell tenni a 3 gumi rezgéscsillapítóhoz, hogy ezt a fémkeretet itt az órán rajta tartsa. Figyelj rá, hogy az alátétek meglegyenek. A következő az, hogy ezt a másik fémkeretet pedig ide rátesszük, és akkor itt ez így egyszerűen adja magát, hogy ettől a dobozkától csak így fér ide, és itt a 3 csavarlyuk is adja magát, hogy hogyan lehet egyféleképpen feltenni, és akkor ehhez már használnunk kell innen az általuk adott csavarok közül szerintem a 3 darab rövidebbet, ezek közül az imbuszos végű csavarok közül.
végül ezt a hátsó műanyag burkolatot ugye vissza kell rakni ide az órára. Ugye látod, hogy tulajdonképpen ennyivel vastagabb lett az egész, ide bekerült ez a fém tartószerkezet. Itt azonban abba a problémába ütköztem, hogy ugye ennek a műanyagnak itt ebbe a 3 nagyobb lyukába volt az a 3 ilyen gumi rezgéscsillapító, amit ugye az elején ki kellett szedni és át kellett rakni ebbe a fémbe. És ennek megfelelően ez egy 10 mm-es átmérőjű furatok vannak ezen, viszont ezen, ahova illeszkedik ez a 3 pöcök, ez viszont nem gumiból van, tehát nem rugalmas, és nem 10, hanem 11 mm-es az átmérője, és ezért ez ide nem illeszkedett bele a lyukakba, nem tudott belemenni, és így nem pozícionálta volna a helyén ezt a műanyag burkolatot, ezért fogtam egy 11 mm-es fúrót, és ezzel így egy nagyon picit felbővítettem ezeket a furatokat ezen a műanyag hátsó burkolaton. Ez, hogyha majd a jövőben vissza akarom szerelni az eredeti állapotra, nem fogja szerintem befolyásolni a dolognak a működését, mert ebbe az 1 mm-rel nagyobb furatba még fognak illeszkedni azok a műanyag rezgéscsillapítók, viszont így most össze lehet szerelni, és így ez a 3 fém távtartó pöcök szuperül beleillik a 3 furatba a műanyagon, és így most össze lehet szerelni a 3 csavarral. Ehhez egyébként a készletben ilyen 6 lapfejű, méghozzá 10 mm-es laptávolságú 6 lapfejű csavarból adnak 3 darabot. Szokás szerint legyen eléggé meghúzva ahhoz, hogy ne tudjon kilazulni, de nem szabad tiszta erőből agyon húzni, meg nincs is rá szükség, nehogy eltörjön ez a műanyag burkolat. Na, teljesen fix, stabil az egész. Na és most jön az, hogy a gyári csavarokkal visszatesszük a helyére az órát. Ja, hát persze először érdemes összedugni ugye ezt az elektromos csatlakozót, és azt ide a helyére, ide ezt így be lehet tömni. És itt még 2 oldalról is ugye hiányzik egy-egy csavar. Ugye ezek is az eredeti gyári csavarok. És arra figyelj, hogy itt belül is ilyen gumibetétes anya van, tehát azt sem szabad agyon húzni, ez egy ilyen rezgéscsillapítós gumianya van itt a belsejében. Na és végül a plexinek a felszerelése, eddig minden egyébként illeszkedett, úgyhogy remélem most már ez is fog. Jó lesz ez. Ehhez van 4 darab ilyen kis műanyag alátétünk, ezt a csavar meg a plexi közé kell majd tenni. Van 4 darab ilyen gumianyánk, ez úgy néz ki, hogy itt a hátsó részébe bele van öntve egy ilyen, vagy hát így rá van öntve a gumi egy ilyen kis réz anyára, és ez így megy bele. Itt ezen az oldalon van benne a fém anya, és a csavart erről az oldalról kell beletenni, és ahogy ez a csavar így összefelé fogja ezt húzni, ez így, látod, így összelapul, így kiszélesedik, és ezáltal belefeszül oda a helyére. Úgyhogy ezeket a
gumianyákat ide bele. Majd pedig a plexit, a csavarra már ráraktam az alátétet, ez egy ilyen műanyag alátét, ez azért fontos, mert így a csavar kisebb eséllyel fogja eltörni, megrepeszteni a plexit. És akkor én először szeretem beletenni az összes csavart, és még így csak így lazán meghúzni, és utána a végén fixre húzni az összeset. Ez meg is itt látszik, ahogy a gumianyájának egy ilyen kis hasa lett, így eltorzult, és ezáltal ide belefeszült a helyére, és így tartja a plexit, viszont valamennyi rugalmasság is van benne, tehát így rezgéscsillapító is, meg a helyén is tartja. Nos, hát kész lett. Így, hogy videót csináltam róla, így sem tartott tovább a felszerelése egy óránál. Szerintem amúgy simán egy fél óra alatt fel lehet rakni. Semmilyen előzetes félelem nem igazolódott be, mert minden lyuk, minden furat tökéletesen illeszkedik, hiánytalan az összes alkatrész, megvolt hozzá, egy csavar sem hiányzott, vagy láttam olyan YouTube videót is, ahol valaki arra panaszkodott, hogy hiányoznak belőle a csavarok, nekem nem volt semmi hiány. A plexi is karcmentesen érkezett meg, szerintem baromi jól is néz ki, minden teljesen megfelelő minőségű, ennyiért szerintem nagyon jó vétel volt. Hogy mennyire dobja el a szelet a sisakról, azt még nem tudom, de hamarosan kiderítjük. Na hát, megvolt a próbaút. Igazság szerint szerintem jól vizsgázott, tehát amiért vettük, hogy itt 100 km/h fölött levegye a szelet a várról, azt jól ellátja. Cserébe viszont egy kicsit följebb tolja a szelet, így a sisakban viszont hangosabb. Tehát a szélnyomás kisebb lett a testen, viszont hangosabb lett egy kicsit a sisakban. Hát majd a feleségem eldönti, hogy neki ez így jó lesz-e. Szerintem jól néz ki tőle a motor. Jó minőségű a cucc, én azt gondolom, hogy megérte. Remélem, hogy nektek is hasznos volt ez a videó. Tudjátok, szokás szerint kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! Got my soul.